Teljesen más a levegő, ugye Ati? Amikor Sokkal több a párásabb, igen. meg kijöttünk, mondom, mondom itt, a nagyon meleg van, akkor hűt, vagy ilyen, nem is tudom, más. Gábor, mennyi a liter? Én szerintem 25 000. 20-25? Nem tudom. De ide visszatöltöttünk, ezt még elárulom, látod? Aha. Emlékszel, hogy Igen, itt nagyon mély volt. Sokkal jobb a forma is különben, mint az előző lett. Látod? Itt végig visszatöltöttük, hogy itt is legyen egy... Igen. Tehát akkor én kevesebbet mondom, 16. Nagyon ügyes. 16 lesz? 16,5 köbméter. Na. Nagyon jó. Úgyhogy visszaadjuk a mérőt, de a vízóra szerint 16,5. És szépen formálódott, mondom még. 16 tonna, hogy húzza. Cukik voltak. Ó, anyám. Jó lesz. Ez egyébként már érezzük. Ati is, meg én is pont azt mondtuk, hogy milyen fura, hogy van tavuk. És ez lesz a központja a kertnek, hogy meglátom. Jövök a hálóval. Ezeket a leveleket mind. Ugye új nő helyette? De persze, de ez most ezeket most szinte mindet le fogjuk vágni, csak azokat a frisseket fogjuk ott hagyni. Akkor én addig szmötyizek. Ne figyelj ide, hozom a vödröt, jó, hogy egy helyre tegyük a szemetet, hogy ne össze-vissza. Látod? És akkor ezeket klasszul le tudjuk nyírválni. Aha. Látod, ezeket az elrohadt részeket is. Látom. Most döglik el már az algád, és azért jön így fel.
mert különben felülethez Ú, ez tapad. nagyon jó cucc. És akkor engem te nyugtattál meg, amikor azt mondtad, hogy ne fakadjak sírva, Nem. először rossz lesz. Igen, Komolyan. Igen. Ez nagyon jó munka. Aha, csak azt másikat nem tudom, hogy érni kell. Azt már az elve röhögök, hogy ott fogtok hassalni, és itt fogjátok csikkelni. Komolyan? Bimbóm, mutasd meg a bimbót. Ott a bimbód. Egy fehér szavirózsa bimbó. Itt az első szavirózsa virágod. Júj, holnap de ki fog nyílni, szép! de. Mindegy fel lehetne belőle most vágni, de hagyj ilyen pár szép levelet. Aha, azért majd gyakorolnom kell ezt a kézügyességet. Imádni fogod. Gyönyörű fehér virága van, inkább margarétára emlékeztet, és középen van egy sárga közepe, és egész nyáron virágozni fog. És nagyon szép nagy bokrok lesznek belőle. Ez a növény, amit nem tudom, hogy honnét hoztál, ezt is nagyon szeretik. Jól van, hát nekem tetszett, na. Igen, vízilófaroknak hívják. Vízilófarok. Jó, nagyon szeretnek írni is benne halak. És én megértem egyébként, hogy erre rá lehet kattanni. Rá. De jó. Olyan szép, És van ugye? szöki hálód is. Egy bimbótok, holnapra lesz a virózsák. Igen, mert azt néztem, hogy volt egy fehér virág. Igen, ott van, ott a bimbó. Ott És van én még el. nem is láttam, Aztán Ati. félig kinyílt, aztán is dobta magát. De most ott van, akkor ez már egy másik. Akkor most már Ez kezd jól holnapra érezni ki? magát. Igen. Ez holnapra kinyílik szerintem. Aha, látom, ott van. Hát ott van az első. De jó. És egy akkora szitakötő is volt itt az előtt. Egy nagyon nagy Ati. Igen. Igen. Itt fog élni. Ez így lejöhet. Ez a három. Igen, ez itt simán. Elcsipelt és összefogva tartod, és azzal ki is tudod emelni. Amiben is. Nagyon jó. Ugye, milyen Mint jó egy orvosi játék? műszer, nem? Aha, látom. Jobb, mint a ti szokott ízbe, bár még van 14 szerintem. Nagyon. Csak egy kicsit lejjebb kell. Az van, hogy most visszajött a főnökasszony, és leellenőrizte a tavat. Amit gyakorlatilag azért az ő ötletei és tapasztalatai és szakértelme alapján csináltunk. Tavaly ősszel. Igen, tavaly össze, nyár végén igazából. Így van, és hát túl vagyunk egy nagy fázison. Akkor voltatok itt utoljára, amikor a növényeket telepítettük, Igen, ugye? igen. Szépen körben. Hát, hogy mi hova kerül, meg milyen növény, meg emlékszem, hogy milyen mélységek legyenek. Igen, külön a zónák kialakítása Ezt így megvolt. hívják hivatalosan, ezt is megtanultam Ildikótól. Szóval a zónákat kialakítottuk, jöttek a növények, aztán Jött a tél, igen, de most már ez egy szép érett víz, amit látjuk, halak még nincsenek benne, de különböző élőlények elfoglalták, és szűrés nélkül is gyönyörű a minősége. Algaírtás történt, fonalalgaírtás, ami egy természetes dolog, most már szépen pusztul le az alga.
a növények szépen hajtanak, és most hoztunk egy szűrőt, ami Igen. igen, itt a végünk már megvan. A vég és majd, megvan, most majd a férjuram még dolgozik rajta, mert csináltunk neki helyet, tatám! Itt Ez van ház, szűrő. szűrőnek külön ház. Jó, hát még egy kicsit ezen is variálni kell, kicsit majd tágítjuk a kereteit, de már beüzemeltük, úgyhogy szuper. A próbaüzem megvolt, most akkor elindítjuk majd a szűrést, amikor Ati összehelyezett minden csövet és átvariált mindent, és akkor egy-két hét és hozzuk bele a halakat is, hogy Igen. minden szépen meglegyen. Szóval nagy munkán vagyunk túl, ez már a következő lépés volt, ugye a szűrő. Igen, A szűrő van, jöhetnek a halak. már mindenki jöhet. Ó, de jó! Igen. És várjuk, És hogy kinyílt nézzük a be. virág is. Igen, de hát 2 tavaly is napja. volt. Igen, Igen. tavaly is volt pár nyíló virágunk. Gyönyörű a vízigyömbér, az is nagyon szépen hajt, és úgy látjuk, hogy megmaradtak a növények, és szépen szaporodnak, és ez egyre dúsabb lesz, és azért még fogunk Alig belerakni növényeket, mert azért ez a vízfelület, meg ez a zóna, külső mocsázóna rész elbír vízfelületet. Igen, szóval folyamatosan fejlődünk. Nem csak a tavunk, egyébként tényleg nem mindig mondasz új ötleteket, és fogadjunk, még van egy csomó mi, akinek Nem, már 10 ezt éve nem van hagyjuk tava. abba. Igen, ez Ezt egy nem ilyen hagyjuk folyamatos abba, tanulás, igen. folyamatos művelés, pont mint a kert, nem? Igen, de és élő igen, rendszer. és nem csak a tóban történtek változások, hanem gyönyörű lett a kert is, a füvesítés, a környezet. Igen. Most várjuk, hogy a kerti sütőt is hamarosan Igen. kipróbálhassuk. Na és remélem, majd visszajöttök akkorra, amikor már tudunk nagy bulit rendezni, és akkor jönnek a koisok, és akkor tudunk Igen. majd sütögetni, mert addigra az is kész. Nem lesz, halad. jó? Jó. Nem halad, Jól van? de kipróbáljuk a sütőt is. Jól És van. nagyon szépen köszönöm, Én köszönöm. hogy eljöhettünk ismét hozzátok. Nekünk Ildikó segített rengeteget. Nélküled egyébként nem lenne. Azt tudod? Tényleg nem De lenne. utána jöttem volna és lett volna. Ha nem is elsőre, de azért ez egy gyönyörű központi elem mindig egy tó egy kert életébe, mert én ide nem is tudnék mást elképzelni, hogy itt ültök a teraszon, és van egy gyönyörű tó, és valahogy ez köré épül az egész kert, mindig egy tó köré. Igen. Az érdekes egyébként, annyit találunk, hogy mi Atival, aki hisz, aki nem benne, de hogy mind a ketten vízjegyűek vagyunk. Tehát a hal, skorpió, tehát hogy gyakorlatilag lételemünk a víz. Valahogy nem tudod, ilyen nyugalmat áraszt. Egy reggeli kávé majd, amikor jönnek a halak. Ugye? Nekünk ilyen tó kell. Igen. Ha akarjuk, akkor lemegyünk úszni a Velencei tóra, nem? Meg úgyis bele kell menni időnként rendezni a növényeket, úgyse fogod kibírni. Jó, majd megígérem nektek, azt is felveszem, jó? Tehát, hogyha egyszer beleesünk, akkor Igen. felveszem nektek, elküldöm külön videóban. Köszönjük szépen. Köszönöm! Nagyon köszönjük, hogy itt lehettünk. Köszönjük szépen. Hogy ez a futószalag a szennyeződés nagy részét oda fogja vinni a kosárba. És Ebbe a kékbe. Igen, és akkor nem állandóan a szűrőanyagokról kell mosnod, hanem csak elég időnként a kosarat kiüríteni.
Ha tetszett a videónk, iratkozz a YouTube csatornámra, lájkold Facebook oldalunkat, és kövesd a Poimánia